400 személyre készül írgulyás. Miben is különbözik az írgulyás a hagyományos magyar gulyástól? Hát az alapvető különbség az az, hogy nem tartalmaz piros paprikát. Az írgulyáshoz szükséges hagyományosan ürű, vagy birka, vagy bárányhús, rengeteg zöldség, hagyma, kelkáposzta, és a legfontosabb fűszere a kakukkfű. Az írgulyás úgy készül, hogy kétféle burgonyát használunk hozzá. Az egyik az egy gyorsan szétfővő fajta, a másik pedig egy hagyományos főzésálló burgonya. Először kevés hagymás olajon átpirítjuk a húskockákat, fűszerezzük sóval, borssal, kakukkfűvel, majd felöntjük hús alaplével. Én ezt marhavelős csontból, illetve marhacsontból készítettem, nem más, mint egy jó erős szűrt marhahúslevest. Ezután dobjuk bele a gyorsan szétfővő burgonyát. Látszik is, hogy ebben a fazékban a burgonya már teljesen szétfőtt, és képezett a levessel és a hússal egy rendkívül sűrű alapot. Amikor a hús már félpuha, hozzáadhatjuk a zöldségeket, meglehetősen nagy mennyiségben. Kerül bele sárgarépa, fehérrépa, zeller, karalábé, kelkáposzta és rengeteg zöld petrezselyem. A félpuha állapotú húshoz adjuk hozzá ezeket a zöldségeket, főzzük még körülbelül egy órát lassan rotyogtatva, majd hozzáadjuk a cikkekre vágott, nem szétfővő fajta burgonyát, és ezzel főzzük készre. A zöld petrezselymet a végén nagyon apróra vágva a tetejére szórjuk. Rendkívül finom, nagyon gazdag, nagyon sűrű étel. Egyes vidékein Írországnak gerslit is tesznek bele. Én ez esetben a gerslit külön fogom hozzá megfőzni. Meglátjuk, aki szereti, az kér bele, aki nem, az eheti anélkül is. Most már 5 nagy fazékban fő a gulyás. Lehet látni, az alap mindegyikben ugyanaz. Készül egy nagy adag, kb. 20 liter mennyiség bárányhúsból, a többi pedig a magyar közízlésnek megfelelően marhahúsból. Ennyi az írgulyás. Természetesen ezt a gulyást házi körülmények között 400 adagos mennyiségben nem lehet elkészíteni. Nagyon kedves partnerünk az Ambassador étterem az Orkó üzleti parkban Budaörsön. Az Ambassador étterem egyébként catering és rendezvény specialista, és amellett, hogy elsősorban az irodaház dolgozóinak szolgáltat üzemi étkeztetést, amellett rendkívül finom ízekkel vár minden ide látogatót.